Sziasztok, ez itt hogy kell beállítani az OBS-t, hogy tudjátok jól használni. Hoppá, ezt inkább nem. Na, először is létrehoztok, nekem van már egy Sanci nevű jelenetem, de most hozzáad egy jelenet. Elnevezzük mondjuk videó. Igen, na mindegy, videóba ugye betettem. A videóba ott rámentek a új izétekre, és akkor ablakfelvétel, monitor, kép. A kép, az képmontozás, az az, hogy beteszel képeket. A szöveg, az beírsz egy szöveget a izék közepébe. Ezeket most nem fogom videórögzítő eszközet most, ez valami új. Oké, ezt majd havaromat megkezdem ezt. És ez meg a játékfelvétel, ez a játékokat veszitek föl, de nem szabad full screenbe lennie, szóval lehessen ilyen ablak lent. És akkor ez a kettő, amit én használok, ugye, hogy lássátok a többi játékot. Ma a monitor meg ugye erre kell. Most én kinyomom a monitort, ugye nem láttok semmit, ezért a játékot kinyomom, akkor nem történik semmi, mert nincs bekapcsolva a játék. Beállítások, akkor itt állítsatok magyarra, ezt hagyjátok csak be, nézzétek meg jól, 3, 2, 1, így állítsatok be. A kódolás, na ez lesz a egyik fontosabb. Várjátok. Na, itt a csak fájlba rögzítse, most nekem így vannak elhelyezve, és a végigjátszás puffer száma az legyen 1800, ez legyenek így beállítva ezek az arányok. Oké. Itt egyedire legyen állítva, meg az adapter, az alapadapter legyen, egy izé van csak, és ezek méretarány 600, ezek felbontás csökkentése, ez alap jó. FPS 30, nekem az jó, bőven, nem tudom, attól függ kinek milyen jó gépe van. Nekem jó gépen van, de jó ez is. Asztali hangeszközök, nem kell. Mikrofon kiegészítő, nem kell, az is alap. Értelmezetlen. Itt minden, ami alap, azt hiszem. Itt a... Légy némítsd el még magad. Na, itt a... push tag, valaki megjött szerintem a Skype-ba. Ja, csongor volt gondolom. Na akkor... Pasti Talka használta ezt, hogy beszéltek is akkor tudtok csak egy gombbal, de ne legyen ez. Ezeket itt állítsátok, mondjuk nekem ez -8 a stream indítás. Mondjuk én most azt mondom, hogy felvétel indítás, legyen egy 9, és akkor 9. Megmutatom, hogy megy. Rákattintatok 9. De egyébként nekem ezek hülyeségeknek vannak csak itt. Alkalmaz vissza. A haladó, meg ehhez nem kell már nagyon hangzaját. Igen, ezt kell. Zárási küszöb, nyitás küszöb, ehhez ne nyúljatok nagyon még. És akkor jelenetváltó, ez se. Oké? És akkor minden megvan itt. Mi az, amit még nem? Bővítményeket hagyjatok, globális források, azokat se kell basztatni még. És ennyi. Szerintem ennyi lenne ez a videó, de most mindenki döntse, hogy neki hogy lenne jó. Remélem tetszett, sziasztok! Tetszett, dobjatok egy lájkot, írjatok kommentet, iratkozzatok föl, csá!